Informatikai szempontból azokat az időket, amelyekben én éltem a fiatalságomat, a mai 20 évesek kőkorszaknak nevezik. Gyakorlatilag az utolsó olyan generáció tagja vagyok, akik még nem csak a valódi gyerekkort élhették meg, annak minden boldogságával, hanem akár a 30-as évei közepéig is élvezhették az internet adta közösségi oldalak hiányát, illetve ennek a hiánynak a valódi közösségi életbe való taszítását. És ezért rendkívül hálás vagyok a sorsnak. A maival szinte összehasonlíthatatlan világban nőttem fel, egy olyan muramenti kis faluban, ahol maximum 1500-as lélekszámmal voltunk. 5 éves voltam, amikor megvettük az első fekete-fehér tévénket. 2 csatorna volt, a Magyar 1 és a Magyar 2 hétfői adásszünettel. Délelőtt csak hétvégén volt műsor, 1-2 rajzfilmmel és esetleg egy ifjúsági filmmel. A mai értelemben vett akciófilmről a 80-as évek közepéig el sem tudtuk képzelni, hogy az micsoda. Esténként 8-kor kezdődtek a rendszerint 1 órás tévéfilmek, ez egy külön kategória volt, ez úgy hívtuk, hogy tévéfilm, ezek 1 órások voltak, és kifejezetten tévében játszották, moziban ilyen nem volt, és azért 8-kor kezdődtek, hogy 9-kor le tudjanak feküdni a tévénéző emberek, és másnapra kipihenjék magukat. Kisgyerekként onnantól, ahogy járni tudtunk, kora reggeltől késő estig a szabadban voltunk. Csavarogtunk a nagyobbakkal, akik hol vigyáztak ránk, hol megvertek, de kint voltunk. Ahogy nagyobbak lettünk, 8-9 évesek, onnantól már csúzlisztunk, kukoricát sütöttünk szabad tűzön, verekedtünk, elhullott állatot, dögöt boncoltunk, guberáltunk, mert szemétszállítás nem volt, minden szemetet az erdő szélére hordtak még annak idején. Abban turkáltunk, kezet pedig soha nem mostunk, legfeljebb az esti fürdéssel, de ez sem történt napi szinten. Mocsarakban dagonyászva vadásztunk békákra, a parlagfűben úgy ugráltunk, hogy sárga volt a ruhánk a virágportól. Ha ránk jött a székletürítés, lapulevéllel vagy fűcsomóval töröltük a valagunkat, mert haza ilyen dolgok miatt nem mentünk. Egész nyáron tudtuk, hogy hol, milyen gyümölcsök érnek, és órákig képesek voltunk cseresznye, szilva vagy bármilyen gyümölcsfán gubbasztani. Órákig. Ha iskolába valakit a szülei hoztak, azt halálra cikiztük. Közrő helytárgyává vált. 7 évesen iskolába menet minden reggel bicikli csomagtartón vittem a 4 éves öcsémet az óvodába, iskola után pedig mentem érte, és ugyanígy vittem haza. Vásárolni már 6 évesen jártam a helyi boltba. Szatyor, cetli, pénz, a többiben a boltos segített. Olyan kicsi voltam, hogy egy alkalommal a nagyjából 2-3 kilogramnyi holmit nem bírtam hazavinni, csak rakosgattam egyik kezemből a másikba, míg nem egy öregasszony átvette és vitte helyettem azon a 6-700 méteren hazáig. Fú, de hálás voltam neki. Sörös üvegeket váltottunk vissza, amiket guberáltunk a szeméttelepen, mert hát volt több is, de mi csak a Kolátszegiben jártunk, ahol felnőttem. Aztán a kocsmában állítgattuk a kuglibábukat a felnőtteknél, amikor játszottak, kugliztak némi apró pénzét, hogy legyen pénzünk cigarettára és fagylaltra. 8. osztály befejeztével pedig indult a nagybetűs élet. Kocsma, diszkó, falusi bálok, házi bulik, szőlőhegyi pincebulik, mozi hetente minimum 2-szer, meg ilyesmi. Ha egyetlen péntek vagy szombat estét otthon kellett volna töltenem, abba beleőrültem volna, azt tuti. Még az 1500 lakossal bíró kisfalumban is 7 kocsma működött, nem csak hétvégén, de hétköznap is tele voltak, minden nap tele voltak, mivel nem volt internet és közösségi oldalak. Még telefon is csak a 20-as éveimtől volt, de csak az a régi vezetékes matáv, aminek kokain árában számolták a percdíjait. Mobilja csak a gazdagoknak volt, munkahelyi órabérnek megfelelő percdíjakkal. Ha valaki nem akart bedilizni az otthon magányában ezekben az időkben, vagy a család monotonitásában, az eljárt különböző közösségekbe. Kocsmába, hitgyülekezetbe, boxedzésre, moziba, aztán újult erővel mászott be este az asszony mellé a nap végén. A 30-as éveim közepére jelentek meg az internetes közösségi oldalak, nálunk az IVIV-vel, ugye? Azzal kezdődően előtte csak csetelős formációban, és azóta látom, hogy mindennek, amiről most beszéltem, vége van. Köszönöm a figyelmet, szebb jövőt!